Ez a nagy ló! Te Szűz Mária! Megettem a fagy. Már ezt mit Jézuskor? Mi van rájön? Az van ráírva, Rebekának és Linek a lovacskát közösen kell gondoznatok, azért hoztam nektek, mert úgy látom, hogy ti jó testvérek vagytok, és jó itt helyen lesz nálatok a paci. With love. Ja, hát... Úgy beszél a Jézuska? A hasánál van Aha, látom. gomb, ha bekapcsoljátok, nyeri, és figyel a hangokra, jó szórakozás fog. Ja, te mutatod nekem másikat a hasánál, azt írja. Mutasd meg a barátjának, Lili. Aztán a többi. Azt nézd meg! A fülit is Szűz Márián. Hello, kész enni? Adj ide a rékát. Kapsz enni. Elzsírom fel az egész évet előtt. Ez nem igazi ló azért, Hani. Ügyi van, faci. Na, és a többi. Nem kér? Ez az enyém. Hallod? Lili. Figyelj! Reni! Yes. Hallod, hogy vág? Megkaptam azt a fényképet, az mama. Nem mond, még egy ló mellé! Igen. Látod? Tényleg. Nem mozog a farka. Szűz Mária, miket csinál ez a ló? Paci! Paci! Ha itt Paci, vagyok. itt vagyok. Nézd rám, gyere. Kacsintott. Paci. Ez pislógszer. Kacsintott. Paci! Paci, szia, itt vagyok. Hallasz? Paci! Paci! Ló. Szia, azért mondom, itt vagyok. Itt van egy másik. Rád ülhetek? Na, azt kéne még csak. Ülj rád, Lili. Hát de, nem rád. Ne ülj rá. Halló? Jó, ne üljön rá. Hát ne viccelj. Érdekes, már le kéne venni. Máma, kibaszhatszom. Nem akarsz ráülni? Igen, rájövök. Gyere. Most bedobja a fát. Itt vagyok. Hello, Patika. De letek a fát, nem Mama, nézd meg, már le se ír a lábom. De a nyakát letörjétek. És ez nagyobb, ez az anyukája. És vedd le a csizmádat, már anyukád nézd. Hát ő szétrúgja a fát. Ezt a lovat vigyük odébb. Vigyük odébb a lovat. Jó, nagy a ló. Mi van, lesjavul? Leesik a ló. Vedd le a csizmát, gyere. Így ilyen a ló. Kapcsoljuk a javaslatot. Mintha igazi lenne. Miért? Kapcsoljuk ki? Neked jobb úgy, hogy ki van kapcsolva? Mama, tiszta olyan, mintha igazi lenne. Miért jobb? És hogy kell kibontani ezt a fényképet, hogy kivásoljuk el, hogy működik. És szia, Pati. De miért nem veszi le a kabátot? Szia, kell szépen. De Rebeka, ilyet ne csinálj, hogy arra a nyaka, hogy arra, meg kitörik a nyaka neki szerintem. Hát így megfogott és arrébb lökte a nyakát neki, Ani. A fejét. Szép finoman azért ebben a lovacskával. Nézd, a gyárja. Olyan hangot, ad, mintha rágná. Ez vagy a összöszi. Katája tiszta olyan, mintha igazi lenne. És van emelem alá.
azért nem, mert Ez főleg... műanyag. Hát ez nem, majd igazi patok. Tudom. Csak fura, hogy milyen anyagból van. Várj, megkezdtem. De nézd meg az orrát, mintha igazi orra lenne. Ja, tök jó. Te tök így Azért vagy, már tök így. ez... Kacsintott, alól. Nem! Pisló. Kacsintott az előbb rám. Pisló. Honnan tudod, Pisló? Látom. Én rám kacsintott. De most érdekes. És abban mi van, Lili, abban a csomagban? Nézd meg. Kérlek, itt jobban. Nem akarod kibontani, Lili? Az a tiédé lesz szerintem. Igen, az örömmel én ezt tudtam. De ez a Nem ló ilyen az kaptál csúcs. másik fajtát. Mama, de az a ló az csúcs. Ugye? Szétvágod? Mi? Az egészben, hogy ugye, hogy szépen Nem, fényképelőt szeretnék kipróbálni, hogy hogy működik. Gondolom ebben is talán kell. Nem tudom. Kibontsam neked, Lili? Passi, itt vagyok. Nem arra, erre. Végül is arra neked. Lili, ne arra, neki erre. Ja, végül is neki erre kell. Tehát ők így vagy kapni. Ó, nyerített! Mint egy igazi passi. Hát ez nem igaz, ez a ló. Ez a ló nagyon jó. Kibontsam neked ezt, Lili? Igen. Na mi lesz ez? Mit gondoltok? Na, Lili, ez nem számított. Ez bizony, hogy az. Ilyen jók voltak ezek a lányok? Persze. Persze. Gazd meg, ez lemez? Nehogy, nem mondom, hogy még belevésztem. De az a célra beleszúrtam a Azt nem kellett volna mondjuk. kés. Szép finoman, Hani, ne úgy, mint egy nem tudom mit. Nem lehet más. Nem a lótúrot, nem. Ó, van ki. Hát kibontom mindjárt, ha végeztem. Nem látom. Mit nem látsz? Hát nem látod, mit csinálok? Nézd ide. Szerinted mit csinálok? Nem mondom, hogy igazán van, hogy a mikrofon, vagy mi. Kábelek, ez lehet, hogy rendesen rácsatlakoztatható a kompjúterre. Ja, mert szerintem igen, látod? Rá lehet tenni a gépre. Vannak első napok, hogy a kínálok. Mindjárt megnézem majd. Remélem, nem megszúrtam. Mi ez? Remélem nem megszúrtam, itt 11. Hogy néz ki? Hogy kell bekapcsolni? Hely, Paci! Most már kész, szerintem föl kell tölteni. Akkor el vagyok, szia Patika! Répát kér? Akkor ez itt van. Ez akkumulátoros? Majd mindjárt megnézem, most vagyok. Ez tök jó. Ma ez a Jézuska. Tök jó. Olyan, ez egy igazi. Nem,